Valának pedig pásztorok azon a vidéken, akik kinn a mezőn tanyáztak, és vigyáztak az ő nyájuk mellett. És íme az Úrnak angyala hozzájuk jöve, és az Úrnak dicsősége körülvevő őket, és nagy félelemmel megfélemlének. És mondta az angyal nékik, ne féljetek, mert íme hirdetek néktek nagy örömet, mely az egész népnek örömelészen. Mert született néktek a megtartó, ki az Úr Krisztus a Dávid városában. Ez pedig néktek a jele, találtok egy kisgyermeket bepójálva feküdni a jászolban. És hirtelenséggel jelenék meg az angyalnak mennyei seregek sokasága, akik az Isten dicsérik, és ezt mondják vala. Dicsőség a magasságos mennyekben az Istennek, és a földön békesség, és az embereknek jó akarat. És lőn, hogy amikor elmentek az angyalok őtőlük a mennybe, mondának a pásztoremberek egymásnak, menjünk el mind Betlehemig, és lássuk meg a dolgot, amelyet az Úr megjelentett nékünk. Elmennék azért sietséggel, és megtalálták Máriát és Józsefet, és a kisgyermeket, ki a jászolban fekszik vala. És ezt látván elhirdették, ami nekik a gyermek felől mondatott vala. És mindenek, akik hallák, elcsodálkozának azokon, amiket a pásztorok nékik mondottak. Mária pedig mind az ígéket megtartja, és szívében forgatja vala. A pásztorok pedig visszatérének dicsőítvén és dicsérvén az Istent, mindazok felől, amiket hallottak és láttak, mint nékik megmondatott. Szüles meg bennünk tisztaság, szüles meg bennünk béke, s tedd kezedet a vadvilág lázas ütőerére. Szüles meg bennünk szeretet, te legszebb virtus, teremts bennünk új életet, szüles meg bennünk, Krisztus. Karácsony közeleg. Én állok itt az ablakom előtt, nézem a halkan pihéző havat, és egy kis bokrétás, száradó fenyőt törögetek. Ma szívem is van, megdobban a kabátom alatt, és csilingeli ezer kicsi csengő, karácsony közeleg. Karácsony közeleg. Legyen ma templom minden ember szíve, melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Legyen ma templom minden ember szíve, s legyen a templom tiszta, szent, fehér. Karácsony édes ünnepén Istennek tetsző legyen a kenyér. Szálljon szívünkbe áldott akarat, eszkösse egyben mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén, te légy vendégünk, jóság, szeretet. Akinek könnyet osztogat az élet, és kín a napja, kín az éjele, karácsony édes ünnepén, ne fuss előle, ó, beszélj vele. Testét takard be, enyhít sok sebét. Ó, lásd meg, tudd meg, testvérő veled. Karácsony édes ünnepén a szíved szépül őt, ha öleled. Az ember szívek örök élő őre, tegye ma össze mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén maradj vendégünk, jóság, szeretet. Kis Jézus, te, ki szívembe látsz, és szereted a síró gyereket,
ringass el. Hogy jöjjön tágult szemembre álom, csak egyszer, csak még egyszer legyen bennem. Ne csak kívül, bennem, hópelyhes, csöndes, fehér karácsony. Szép tündérország támad föl szívemben, ilyenkor decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, s megszáll egy titkos, gyönyörű igézet, ilyenkor decemberben. Bizalmas szívvel járom a világot, és amit az élet vágott, beegeztem a sebet a szívemben, s hiszek újra égi szeretetben, ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek. A kis Jézuska itt van a közelben. Legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, és ne csak itt decemberben. Csodálkozol, te balga kisfiú, ma olyan vígnak látszol. Csillagpáros Betlehem éjében hívogat máma engem is a jászol. Megyek, megyek, az ajkam úgy dalol, míg csörgő szánkunk megáll valahol, s letérdelve a kis Jézus előtt, átnyújtom néki igaz ajándékul ezt a kis tépet, bokrétás fenyőt. Embereknek vagy angyaloknak nyelvén szólok is, szeretet pedig nincsen én bennem, olyanná lettem, mint a zengőérc vagy pengő cimbalom. És ha jövendőt tudok is mondani, és minden titkot és tudományt ismerek is, és ha egész hitem van is, ugyannyira, hogy hegyeket mozdíthatok ki helyükről, szeretet pedig nincsen én bennem, semmi vagyok. És ha vagyonomat mind feléletem is, és ha testemet tűzre adom is, szeretet pedig nincsen én bennem, semmi hasznom abból. A szeretet hosszú tűrő, kegyes, a szeretet nem irigykedik, a szeretet nem kérkedik, nem fúvalkodik fel. Nem cselekszik égtelenül, nem keresi a maga hasznát, nem gerjed haragra, nem rója fel a gonoszt. Nem örül a hamisságnak, de együtt örül az igazsággal. Mindent elfed, mindent hiszen, mindent remél, mindent eltűr. A szeretet soha el nem fogy, de legyenek bár jövendőmondások, eltörölhetnek, vagy akár nyelvek megszűnnek, vagy akár ismeret eltöröltetik. Most azért megmarad a hit, remény, szeretet, e három, ezek között pedig legnagyobb a szeretet. Aki szeret, értelmében bölcs. Akaratában jó és erős, szívében elégedett és boldog. Ahol szépség van, ott nincs mindig jelen a szeretet. Ám ahol szeretet van, ott sugárzik mindig a szépség. Sötét mezőkre hószitál, sok angyal szárny suhogva száll. Fáradt szívekre álmos csendül, s még a magasba ének csendül, minden Krisztusra vár. Én is várom epedve régen, de jaj,
a csillag nincs az égen, s hólepte sötét utakon, ösvény nélkül járok vakon, s úgy érzem, el nem érem. Embersors. Betlehem határán állni karácsony éjszakáján, vezérlő fény és csillag nélkül, és csüggetten felsírni végül magánosan, árván. De senki sem lehet kizárva, a szent estén nem lehet árva. Testvértelen, könnyázott szív, a kis Jézus mindenkit hív, két karját már kitárta. Gyertek, ragyogjon szent fenyőfánk, szeretet gyújjon rajta, mint láng, lobogjon szívünk tiszta fénnyel, s induljunk el győztes reménnyel ő hozzá, aki vár ránk. Nézz fel a csillagos égre, és mindig látsz egy fényesebb csillagot, mely ragyogóbban ragyog, mint a többi, s gondolj tiszta szívvel a három királyra, akik hittek az üdvözítő születésében. Vezette őket a csillag, szívük melege és a szeretet öröme, mert megváltó született. Higgyél az ő hitükkel, amit nekik adott az Isten, hogy egyetlen fiát lássák, érezzék, imádják és hirdessék, hogy él a Teremtő, ki szereti az embereket. Amíg gyermeki szeretettel tudod szeretni egyetlen megváltódat, addig az életed boldog és gazdag. Ne hagyd elveszni szívedben élő Istenedet, ne törölje ki senki. Énekelj, mert ő mindennél nagyobb hatalom. Így várjad minden évben Isten egyszülött gyermekét, az értünk megszületett Jézust. Nem volt ott semmi dísz a hegyben őtt üregben, de tündöklötte még paloták éke szebben. Nem várták őket ott tűzhelyek, szívek, senkik, de lelkük melege nem érte föl a mennyig. Nem volt ott gyolcs, bíbor, aranybölcső seringott, de nyerte még a föld oly emberkincset, mint ott. Nem volt csak jászolágy, az is szénával hintett, de szendergette még király sejmén szebb kisded. Nem volt körötte csak párás, kérődző jószág, de altató dalát az angyalok dúdolták. Nem volt ott senkie, csak József Máriának, de nyílte közelebb az ég emberfiának. 2000 éve gyúlt egy istálló zugába, s lángol lelkünk felett, mint örök égi fákja. Hely, ti betlehemi, ti szegény pásztorok, bedobog a szívem, ha rátok gondolok. Sorsotokat bármi nehéz volt viselni, mégis tőletek be tudom irigyelni. Ti ott álltatok a Jézuska mellett, első hangja a ti fületekbe csengett, első mosolgás a ti rátok szállott, veletek osztál meg a nyomorúságot. Nektek élő szemmel látnotok lehetett, hogyan száll a földre az égi szeretet. És a szeretetből mindjárt, amint éget, ti éreztétek az első melegséget. Hely, ti betlehemi, szerencsés pásztorok, beszeretném tudni, hol alszik porotok. Felbontanám a föld sok százados gyepjét, hadd kerítsek onnan bár egy porszemecskét. Egyetlen kis porszem, egy csekély, paránka, mely egykor a
mely egykor a Jézus születését látta, drágább volna nekem, mint amilyen drága a gazdag királyok összes tudománya. Mondd, kis Jézuskám, december fagyon, szélen, havonát, miért nem hozhattam neked egy csokor édes, piros orgonát? Most minden fenyő és moha, pedig tudom, hogy szereted a májust, és te neked is szebb az orgona. Megnyílt az ég, pehely spórákban hult a szeretet fény. Millió lámpa gyúlt a sötétség titkos éjjelén. Testet öltött, s emberre illett az üdvött, sugárzó isteni lény, s fehér gyolcsokban piheng, mint halvány rózsaszirom a szűz kebelén. S gyúlt millió lámpatűz a sötétség éjjelén, s a föld minden zugába betört a lámpafény. Úgy lángol azóta, s patakzik szerte szét, hogy 2000 év sem oldhatta el forró szívtüzét. E forró lávafényből harangot öntött a szeretet, e harangzúgástól megittasult a föld, a szikla megrepett. S megkondul ember szívednek elrejtett zugában, halkan, csendesen, s így száldogál karácsony éjjelén a béke s megszentelt szeretet. Tartsátok messze el a sártól, millió erős kar emelje ég felé, tépjétek le az égbolt fehér felhőjét és hintsétek a lábai elé. Menjen mindenki haza, és hozza el a vasárnapi lelkét, azt viselje ezentúl, hétköznapokon is. Legyen csend, ömöljön szét igaz szentáhítat, és ha felsír a messiás gyermek, zúgjon fel a csillagerkélyekig milliárd ember folytott torkából a hálaadás örömzokogása. Én szeretem a sápat arcot is, én szeretem a könnyes szemet is, cirógatom a merre bágyat főt. Akinek nincsen tetrekész, merész, lüktető, harcos piros orgonája, azt hozzon egy kis álmodó gajat, sóhajtva síró imádságfenyőt, s az én kezem megáldja. Én Jézusom, te, ki messze idegenben születtél, nem a jó otthoni melegben, nem az áldott hajlék puhanyoszójáján, hanem a barmoknak harmatos szénáján, idegen ég alatt, csillagos éj alatt. Fényes szent orcádat ragyogtasd le ránk, ne legyen több rémes fekete éjszakánk. Tölts ki minnyájunkat szívvidító fénnyel, újjongó békével, testvéri békével, millió fáradt szív karácsony fájáról, megváltó szeretet tündököljön széllyel. A gyertyák elalusznak, a távolodó kórus altató, bűvös simogató mákony. Repül a szánkó, csörgős csengője csilingeli csendben. Édes karácsony, tündér karácsony, boldog karácsony. Este, mikor kinyúlnak a karácsonyi fények, a gyermekkori álmok egy percre visszatérnek.
Ekkor a szemekben a szeretet fénye lángol, s a gyertya fényénél még a csillag is táncol. Mikor a fenyő illata megérinti szívünk, ezen az estén kicsit az álmokban is hiszünk. Nem szeretnénk mást, csak boldogok lenni, és másokért a szokottnál is többet tenni. A rohanó világban megkoptak a fények, halványak a hitek, és halványak a remények. Nem szeretnénk más, csak hinni a szóban, őszintén szeretni és bízni a jóban. Őrizzük meg a karácsonyunk fényét, őrizzük a szeretetben való hitünk reményét, hisz ma este mi is gyermekek vagyunk, és gyermetek vágyainknak határt ma nem szabhatunk. Pilinszky János, a fényességes angyal is. Az égbolt elsötétedett, s akár a végítélet zord fellege tört volna ránk, a föld is oly sötét lett. Gyermekszívünk is oly nehéz. A házak és a kertek, az egész törékeny világ, éreztük, velünk reszket. Aztán a roppant csöndön át, puhán és észrevétlen, a hangtalan meginduló és puha hóesésben, akár a friss hópelyhek is vigyázva földet értek, a fényességes angyal is, ő is a földre lépett. Az élet kezdete karácsony. Azé az életé, amit a teremtés pillanatában Isten az ember számára megálmodott és kijelölt, s melynek egyetlen útjelzője a szeretet. Nem az, amit mi nevezünk ma szeretetnek, hanem amire a názáreti ácsfia próbált megtanítani bennünket idestova 2000 éve. Az önfeláldozó, embert emberhez kapcsoló, mindent megértő és megbocsájtó, hálaadó, hűséges, egyedül boldogító isteni szeretet jelképe az igazi karácsony, mely életnek, örömnek, szabadságnak s minden más emberi jónak egyetlen kiinduló pontja. Ady Endre, karácsony. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hálaének, az én kedves kisfalumban magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni, az én kedves kisfalumban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének, az én kedves kisfalumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenn a nagyisten szent kegyelme súgna, szállna, az én kedves kisfalumban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza, de jó volna tiszta szívvel, úgy, mint régen fohászkodni, de jó volna megnyugodni, de jó volna mindent elfeledni, játszadozó gyermek lenni, igaz hittel, gyermek szívvel a világgal kibékülni, szeretetben üdvözülni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra, és a gyarló ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget.
Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Befejezésül engedjék meg, hogy versmondókörünk minden tagja nevében áldott, szép, szeretetteljes karácsonyt kívánjak, és Istentől megáldott békés, boldog új esztendőt.